1950-es mondható a Trabant ősének. Ezzel a márkanévvel 1957-ben, ráadásul egy jeles napon, azaz november 7-én készült el az első példány, amelyet követett még 3 millió darab. Az akkori gyártási technológia még messze volt a mai megszokott, agyon robotizált gyártósoroktól. Az sem volt túl nagy munkaszervezési csúcsra, ahogy az egyik munkás a másiknak adja át az egyszemfúrógépet. A karosszéria elemek is kézi erővel kerültek a helyükre. Olyan az egész, mintha felnőttek legóznának egy nagy üzemcsarnokban. Apropó karosszéria. A Trabantot nem véletlenül keresztelte el a népnyelv papírjaguárnak, hiszen a karosszériája egy speciális anyagból készült, melyet gyapott hulladékból és fenolból állítottak elő a kelet-német vegyipar boszorkánykonyhájában. Maradva még a csarnokban, a festés is igen érdekes. A gép egyenletesen permetezi a festéket a karosszériára, de vajon mit csinál ez az úr a kezében ezzel a pisztollyal? Egy biztos, ezek után már begyakorlott, gyors kezek összerakták az autót, melyet akkor Trabant 500-as márka, illetve típusjelzéssel kínáltak az autóra áhítozóknak, és úgy becsomagolták, mint ahogy egy karácsonyi ajándékot illik. Ami biztos, hosszú-hosszú éveken át a boldog tulajdonosok úgy örültek az új autónak, mint egy ajándéknak, pedig éveket kellett várni. De, mint már említettem, 3 millió példányt vártak ki azok, akik csak ezt az autót tudták megfizetni. Természetesen a konstruktőrök, mérnökök sok mindent módosítottak, fejlesztettek a Trabant alapmodelljének számító P50-eshez képest. A Trabantban már léghűtéses motor volt az előzőleg használt vízhűtésessel szemben. Megmaradt viszont a 2 henger és a 2 ütem. Bár az évek során a gyár kreatív csapata komoly változtatásokat akart elérni az autón, szerették volna az autós világ aktuális divatrendjébe illeszkedő autóvá alakítani, de terveikből soha nem lett semmi, mert az akkori NDK főnök Erich Honecker nem járult hozzá a fejlesztésekhez. Már nem anyagilag kellett volna hozzájárulnia, csak egy igenlő fejbólintással. Hát akkor ilyen időket éltünk. A Trabant maradt olyan, amilyen volt. Someone says goodbye.